te nem leszel benne. Sokkolom. Sokkolom. Kérni tudsz, Azt még félig fixé. Szeham. De ti... Már csak egy valaki királyszor a munkatökön. A könyöket benne lehet? Aha. Hát elég. Hát licenszelni kell. Csak ott a hódon. Ki kell írni balomni. Licenszel a baldog könyveket. Nekem meg a könyveket. Én fénykép. Amúgy szemüveges. Én láttam ilyen könyvet van nála. Az egy kicsit szemüveges. Mi az? Unokatesünk szemüveges? Igen. De unokatesünk szemüveges. Akkor két szemüveges, két nem szemüveges. Két nap szemüveges. Én igen, szemüveges voltam. Olvasó szemüveges. Torióra van. Macska. Szedhem. Macskák jó? Hackerbeat. Az a bit. Ez a kecskék jók. Kecskék jók. Látod, amit küldtem? Nem. Benne van az állat. Ennek küldtem egy olyan... Licenszelet a könyvekkel nem szabad mutatni. Várjál! Ingyen reklám. Ingyen reklám. Várjál! Na, tényleg videót lehet reklámozzuk. Na majd letilt a YouTube. Hát én nem tudom. Hogy lehet, hogy a Rauk körülni fognak és küld nekünk egy csomó Rauk. Akkor siót. De miért van? Inkább siót. Miért Freddy van a copyright? Ki van már oda? Könyökkel meg copyright. De azt nem ezzel kéne. Tollal kell. Lotta. Ezt a videót. De ne legyek benne a fejét, csak a kezét. Na, így raktam. Nem tudja kezelni a kamerát. Hova? Szegénytől. De szar így írni. Hát, C betűt akartam tenni. Tudta C betű. Hát de költ. Egy kurva szar. Ja. Vagy a copyright jelet. A kód. Akkor nyomd le! Odaírom. De nem mozgass majd, nem sok. Ilyenre gondoltam. Jó copyright is nice. Asza. Figyelj, kifogyik. Hagylak. Te fagyi vagy. Fagyi vagyok. Ja, te volt nem lehet egyedül, mert fagyi. Network. Én adtam a nőt. Nem, csak úgy írogattam otthon. Csak úgy jött. Hát, ugye. Intro, Teresa. Atha. Erik, copyright jel rajta. Hacker. Nézd a kamerát. Haverom motorrajzol. Az meg így elvettünk. Az meg így elvettünk. Az mi? Az be. Büffe. Büffe? Büffe? Ki az a B? Büffe. Meg a kedvencet. Büffe. Meg a kedvencet. Büffe. Büffe.
most már regisztráltató van. Na csó. Ilyen 2-3 hallod, ilyen 2-3 órán keresztül keresem rendes RPG módot. Ezt össze fogom vágni az előzővel. Mi? Az előző videó. Menjünk befelé. Jaha. Passzol! Figyú! Úgy jobb idő lesz, hogy idő. Martin, interjú. Csöggetszé. Na, mondj valamit az életedről. Várjál, most. Jobb törzsem. Igen. Nem rosszat. A zene, ez jó. Miért jó? Szórakozni. De miért? Mert csak. Jött! Jó terszó. Mit érsz a jó terszó? Na, mondj valamit az életedről. Semmit. Egy kis senki vagy. De menj már! Elkezdi! Bence, menjetek a kurva anyátokba, azt közben valakivel beszél. Na, mondjál valamit az életedről. Szeretem a kanos babos burritót. Szia! Én meg a kanabes szandwicset. Erik, várj már meg Gergő. Sziasztok! Sziasztok! Szia! Látszottál? Szia! Csicska! Elég is összefelé. Csicska geci. Nehogy bemenj a helyemre! Örgöm. Ez lesz az intro, gyertek! So, daddy. Whee! Na szóval. Szeretem a kanos bálós burítót. Mert a kanos bábos burító az finom. Ki gondolta volna? Anyád. I'm so daddy. Happy, te gyökér. Tudom. I'm so happy. Ezt összevágom az előzővel. Videót. És még lehet mögé egy vlogot. Jó? Csinálják intrót. Nekem ide? De az nem jó, mert ha felraksz egy videót, akkor nem tudsz bevágni alá. De már ha YouTube-on van, akkor előzetes berakás. Vagy a videó előtt. Vagy felrakom az intrót csak alapjában, mint videót, és akkor te mindig majd behúzogatod elé. De ilyen animotós. Nem akarok szarakodni, Szani meg aztán, jó? Jó van. Az is jó. Megint mondod a nevem? Egyszerű. Meg csak felrakom egy intro, felraksz te is egy videót, felveszel, és akkor a YouTube, például a YouTube szerkesztő, meg ott is be lehet rakni az intrót. Ja. Szóval berak... Csá! Cső. Gergő! Mindegy. Szóval YouTube szerkesztővel is be lehet rakni, annyira beúszod az intrót, utána pedig... De már a YouTube-on van olyan is, hogy kijelölöd. Nem, van egy külön menüpont, ahol
minden videó elé automatikusan berakja. Ó, tök mindegy, amúgy alapból én be fogok rakosgatni. Ja, akkor még majd megcsinálom. Animatot csinálsz, a végéről kivágjuk a izét, aztán azt levágom egyből, hát az nem para, azt megfogod. Azt még YouTube szerkesztővel is meg lehet vágni. Megfogod, azt lehúzod, odáig kiollózod, azt törnöd, azt csá. Azt kész. Meg bevágok el valami fasz a zenét. Rock legyen, vagy dubstep, vagy mi. Csak az, hogy ilyen fúz izé. Van metal. Ja, aztán lesz egy olyan elét, hogy két fiam egy gyerek beszélget. Azt szerintem nem jó, hogy ilyen... Lehet, hogy ez a videó elé is már. Mi? Lehet, hogy ez a videó elé is már intro fog lenni. Megcsinálom. Majd az ideális bevágom. Legelsőt meg a üdvözlőket. Ez nem jó, mert eltűnik a nézettség. Nem, azok elé nem kell még. Csá! Ott megy Erik. Ja, tudjátok, most már nevét Budai Eriknek hívják. Hülye vagyok. Ő a turul. Mint tudhatjátok, ő a csatorna. Ő a fővezér, hogy nincsen vezér, ilyenek. Szóval igen, lehet, hogy ez a videó már elé is már születni fog egy intro, ami animatos. Kicsit bocsi, de meg vagyok fázva. És akkor lehet ez a vlog 2. Az előző videót, amit most láttok a videó elején, hogy a teremből tücsörgünk, az is azt be fogom most vágni. Elétek, amit most néztek. Szóval igen, az a vlog 2. Szeretem a kános bábus burítót. Az a szemüveges gyökér, a másik, az a Dagi, az a Gerizon. A szürke pólós. Bocsi, amúgy a minőségét, csak Samsung Galaxy Mini-vel veszem, kicsit szar. Köpködöm itt a turhát. Vágtam egy kicsit. Meleg van. Leégett a vállam. Tegnap. Istrand. Olyan fejseket ugrottam. Fú, hogy beszártok. Meg elhúztam a flert ugró deszkán. Ilyen betondeszkán. És tényleg bocsi a minőségért, de amikor mozgok itt pixelzik, de hát most... Van egy Panasonic kamerám, csak amikor elindítom a videót, egyből leáll, és nem tudom miért. Ezt majd meg kell csinálni. Hát itt fogok találkozni Gerivel, mert erre jött, csak a másik úton.
Tá. Persze. Jó van, geci. Integettünk így. Hogy csak felengedtem. Csiszolja a vállom ez a bors. Lehet ez intrónk. Tényleg? Aha. Te csinálod meg? Aha. Ugye mi? Várjunk, a holnap ráér? Vagy nem? Nem tudom. Eriket átvenni, mert lehet, hogy átvennék, mert az unokatesója holnap jön nála. Akkor ingyen meg tudnánk beszélni Lehet. dolgokat. Nem biztos. Milyen dolgokat kell megbeszélni? Hát nem tudom, hogy ki mit fog csinálni, vagy ilyesmi. Én vagyok a vlogos gyerek. Aha. Tényleg már megvan a blog? Mármint, hogy maga az a külön oldal, nem a Facebookos, hanem másik. De honnan tudjam, én vlogozok. Aha. Beszélek, Erik a gameplayes, de igazából mindannyian vlogos vagy gameplay. Aha. Te lesz a tutoriálos, Az jó. a kihívás és az MHC, és a tudunk meg a gameplayes. Jó. Na, sziasztok! Na, köszönj már! Cső.